Igen. Nézd, milyen gyönyörű hamletunk van. Ez Ricsikéje. Gyere, Ofikája, gyere. Csak feketék nem látszanak a hátén. Nagyon kis szépen. Elengeded a szoknyámat? Józsi. Ketten húzzák. De, semmi gond. Igen, csak a Gertruda fekete, sötét háttér. Nem jó a Ofikája. Most melyik vizes mászik a lábamra a szoknyám alatt? Hé. Feketébe. És én vagyok akkor a barom, hogy megtartom. Surombisz vagy. Azt majd le kell betetni. Az nem olyan veszélyes. És mekkora, te jó, hogy mekkorák lesznek ezek. Hát ofifajtán. Ofifajt. Hindu műsorvezető. Igen, de gyönyörű. Több barom nem lesz. Ugyanis ofikát majd én intézem. Hát csak nem képzeled, hogy fél évenként. Hát minek néztek itt? Gyere, nagy gyere! Au. Igen, ők rendesen harapnak. Ricsi, ez te vagy, ugye? Te vagy az, aki nem. Ricsi, fog. Az első lábaival fog. Hogyha ide kijön, ja is édesem nagyon. Harapnak. Ricsikéje is gyönyörű. Itt mind gyönyörű. A második Richardból lett Ricsi, csak úgy külön. Második? Második Richard. Hát mindig jobb, mint a harmadik. Igen, én is úgy látom. Te melyik? Te vagy a... Ő Josi barát. Josi barátkozol? És aki engem itt tép, ez most... Nem volt Marcikája, Gaztina. Mennyi idősök vagytok? Itt szúszogunk. Mennyi idősök? Most 6 hetesek. Szőszögünk, úgyhogy nem bánnám, ha lassan vinnék őket. Ne, mert Rádli, Hamlet, erről nem volt szó. Hamlet, erről nem volt szó, hogy te is téped a szoknyámat. De. De már volt olyan, hogy ketten tépték, amikor ültem, és a harmadik elaludt alatta. Beletekerőzött és elaludt. Szuper. Megy azonnal Józsinak lábát nyamizni. Józsi. Au. Te játszol. Aha. Nagyon önálló kis Josi barát, ez igen. Meg rágja le a madzagot a katyámról. Igen. Nem, ide nézd, most 3 tépnek. Hé, mi? Rossz kutya. Rossz. Édes kutya. Rossz. Édes kutya. Nem ide, nagyon, igen, Josi barát, ne hagyd magadat imádni. És tudod, Josi barát a abba egy kis rist. Egy kis tiltkát és egy kis kumplit is. Valaki rágja a nadrágot. Igen. Szerintem